Szia Gábor, megtenni nekem, hogy bemutatkozol pár szóval, mivel foglalkozol? Igen, sziasztok, Zsonda Gábor vagyok, itt tanultam, végeztem nálatok 2023-ban az oktatást, és alapvetően sales-szel, projektmenedzsmenttel foglalkozom mindennapokban, ezt így vegyesen keverve. Ides tova, körülbelül 20 éve. Hogy találtál annó ránk egyébként? Miért döntöttél, hogy belevágsz ebbe a tanfolyamba? Mert mazoista vagyok. Nem, viccelek, csak nem így van. Hát úgy találtam rátok, hogy vásároltam magamnak az évek alatt ilyen-olyan okos eszközöket, és elért egy olyan pontra ez a jó vagy nem jó, ki tudja, szenvedélyem, vagy gyűjtő szenvedélyem, hogy már elég sok minden volt otthon ilyen-olyan kütyű, és elkezdtem azon gondolkozni, hogy jó, de mivel 35 program között zongorázok folyamatosan, hogy lehetne ezt jobbá tenni, elkezdtem utána nézni, olvasni, belefutottam úgynevezett központoknak a leírásába, elkezdtem hallgatni különböző fórumokat, és akkor az egyikben beleakadtam a ti podcastetekbe tulajdonképpen, és próbálkoztam máshol is kérni segítséget, de úgy láttam, hogy ez úgy lesz a legegyszerűbb, hogyha én magam ezt utána megyek és megtanulom. Meg úgy gondoltam, hogy ez egy fejlődésben levő piac, és ha az ember akár szerencsét próbált a későbbiekben ezen a területen, valamilyen formában, illetve magánszemélyként is érdekelt, és miután beszéltünk, fölvettük a kapcsolatot, teljesen szimpatikusnak tűnt a dolog, volt mögötte koncepció, és úgy gondoltam, hogy ebbe érdemes belevágni, és időt, energiát és pénzt tenni bele nyilván. És hogy érzed, mit adott neked ez a képzés? Hát mit nem. Én igazából megdöbbentem, ezt teljesen őszintén mondhatom, de ezt a véleményemet bárki előtt nagyon szívesen vállalom. Mert tudtam, hogy nem lesz kevés minden, és ugye az a mennyiséget, ugye megbeszéltük, hogy mennyi lesz, ezt előre pontosan tudtuk, de hát ez olyan, mint a nyúlürege, vagy nem is tudom, a kút a mesében, hogy belenézel, és nincs feneke, és feneketlen kút, és igazából itt a képzésen azt láttam, hogy hál' Istennek a képzés ideje alatt mindig volt honnan meríteni ebből a kútból, tehát kaptunk mindig új információt. Gyakorlatilag nem tudtunk olyat kérdezni, amire ne érkezett volna egy válasz, ami megfelelő volt. Úgyhogy mindenképpen rengeteg tudás, szakmaiságot, látásmódot, megértést adott, illetve azt gondolom, hogy akitől ez nem áll távol, hogy ez iránt, a világ iránt érdeklődjön, annak felnyitja a szemét egyéb részeire, egyéb aspektusaira is ezeknek a dolgoknak, hogyan lehet különböző rendszereket adott esetben összekombinálva még hatékonyabb megoldásokat fejleszteni, és így tovább, és így tovább. Tehát rengeteg minden volt, és szeretném megemlíteni, hogy nem csak ebben tért ki ugye a képzés különböző érdekes információkra, hanem például abban is, hogyan kell egy céget működtetni, hogyan kell mondjuk sales-el, marketinggel foglalkozni. Tehát tényleg sok mindenről szó volt, és elég alapos volt az egész, úgyhogy nagyon elégedett voltam. Képzés óta hogyan alakult? Mit tapasztaltál? Mi változott azóta? Én életemben, vagy úgy a globálisan? Hát te életedben elsősorban. Jó, mert a világ folyásáról is tudok mesélni. Sok minden változott, bár csak egy év telt el nagyjából. Alapvetően én magam sokkal többet tudok foglalkozni ezekkel a dolgokkal. Nyilván az otthoni viszonylatokban tovább rongálom a családom idegeit a különböző megoldásokkal, de ezek most már valami olajzottabban működnek, mivel azért sok mindent tanultam. Sokkal jobban átláttam az ilyen rendszereknek a működését, tehát ez mindenképpen segített. És azokban a munkákban, amiket én csináltam, ott ez mindenképpen a hasznomra vált. Nem csak az a fajta mentalitás, hogy az okos otthon rendszereket jobban megértettem, és a működésüket jobban felfogtam, és hogyha különböző szakszavakat hallok, vagy tapasztalok, vagy megoldásokat látok, akkor azt jobban megértem, hanem azokban a vetületekben is, hogy hogyan kell egy ezzel kapcsolatos céget, tudást hasznosítani, menedzselni, irányítani, vagy bármilyen módon kontrollálni. Kinek ajánlanád, hogy részt vegyen a képzésen? Hát mindenkinek, aki az okos otthon iránt érdeklődik. Én azt gondolom, hogy alapvetően két fő embertípus létezik. Az egyik, aki rendkívül érdeklődik ez iránt, és a másik, aki sikítva menekül, hogyha ezt így mutatod neki.
Sőt, még azt is gondolom, hogy embertípusa is válogatja, hogy kinél mi jelenik meg az otthonában. Sok-sok vizualizáció, képernyő, vagy semmi, de ettől még lehet, hogy működik valami a háttérben. Mindenképpen ajánlom azoknak, akik technika iránt érdeklődnek, mindenképpen ajánlanám azoknak, akik rendelkeznek valamilyen gépészeti ismerettel, tehát mondjuk gépészek, a villanyszerelőknek is mindenképpen feltétlenül merném javasolni, mert a világ errefelé megy. És magam részéről úgy vélem, hogy ha visszatekerünk az időben, nem is kell sokat, durván 100 évet, de lehet egy picit több is, hogy 1920-as évekről beszélünk, és megnézzük, hogy egy akkori lakás felszereltsége és a mai, de vegyük ki belőle a maiból a számítástechnikát, tényleg csak a villanyáramot nézzük meg, vagy egy sima gépészeti rendszer, tényleg ne vegyünk bele semmilyen számítógépes vezérlést. Hol tart a 100 év alatt egy különbség, és hozzáadjuk azt, hogy van egy nagyon durva acceleráció, tehát most már nem kell 100 évet várnunk, hogy egy ekkora lépést megtegyünk. Lehet, hogy csak ha az én életemre gondolok, 70-es években születtem, és ugye ez alatt a 40x év alatt mi minden történt. Hol vagyunk attól, ami a 80-as években volt, hol vagyunk azoktól a dolgoktól, ami a 80-as években mindenki bele tud gondolni. A fiatalok megnézzenek utána az interneten, hogyha ők nem tudják, hogy mit volt, de szerintem így körülbelül mi tudjuk. Én úgy gondolom, hogy 10-20 éven belül könnyen elképzelhető az, hogy az, amit most kivagyiságnak vagy furcsaságnak látunk, hogy okos otthon meg a hanggal vezérlet, hogy fölkapcsolja a lámpa, ez olyan lesz, mint hogy most mondjuk műanyag nyilászáró van bent, vagy mondjuk biztonsági ajtó van bent, vagy szigetelés van fönt. Tehát ez ennyire természetes lesz, úgy gondolom, és olyan megoldásokat fognak vinni, amikor összerakják az épületet, vagy felújítják az épületet, hogy dobozban oda viszik, és erre szükség lesz szakemberekre, akik ezt beszerelik, vagy egyáltalán részt vesznek a fejlesztésében, meg ebben az egészben. Tehát mindenképpen úgy vélem, hogy ez a világ, ez itt lesz, velünk lesz, nem fog eltűnni, és egyre inkább a mindennapjaink részé válik, szóval ez nem úri huncutság, és nem is lesz az. Köszönöm szépen, Gábor. Én köszönöm.